Na, ez igen vicces lesz. Hallóztok. Megpróbáltam úgy beállítani a dolgot, hogy lássátok. Ez most három monitor. Mind a három monitoron ugyanaz a dolog fut. Ezt úgy hívják, hogy a... Voli. Unicu cég csinálta, ez a Voli-nak a benchmarkja. 1.0 basic, tehát ingyenes, nagyjából. Most nem tudom pontosan mennyibe kerül. Az a lényeg, hogy OpenGL-ben, DirectX 9-ben és DirectX 11-ben képes egy egyszerű völgyben lévő fákat megjeleníteni. Hát nem egyszerű minőséggel. Ezt megpróbálom mindjárt megmutatni, hogy hogyan néz ez ki, hogyha három monitorral használjuk ezt a dolgot. Jó? Megpróbálok nem a képbe lenni, jó? Így most nem látszom a képbe? Amúgy. Tehát amerre nézünk, arra megyünk. Beállíthatjuk, hogy mennyire fújjon az eső, nagyokat lehet ugrani, persze, most ez talán nem olyan fontos. Nézzük az időjárást, jó? Tehát itt van fönt egy olyan, hogy időjárás, és az időjárásban például az időt, az idő az azt jelenti, hogy a nap állása micsoda. Tehát, hogy a nap éppen hol van. Tehát, ha le van menve a nap, éjjel van, akkor följön a hold. Például ezt itt a jobb oldalt látjuk, hogy itt van a hold, de azt is el lehet innen tenni, hogy teljesen sötét legyen, csak a csillagok világítanak, ezt itt fölül látjuk. Vagy fölhozzuk a napot úgy, ahogy a mi időbeállításunk szerint szeretnénk ezt a dolgot, hát mit tudom én, legyen jó kis reggel, jó? Akkor nézzük a felhőséget. A felhőzetesség, hogy mennyire vastag a felhő réteg, azt itt fölül azt is ugyanúgy be lehet állítani, tehát a teljesen durvától a közepesen át egészen a nulláig egy ilyen csúszkán lehet húzni azt az egészet. Tehát kikapcsoltam a felhőket. Nézzük az esőt. Az eső most nagyon minimálisra van kapcsolva, mert néha csöpög, én azt szeretem. Lássuk a durva esőt. Kicsit azért belehúzunk, jó? Na ez amit itt láttuk, ez már a durva eső. Ilyenkor már a felhőt se nagyon látni, mert hát be van szürkülve az ég, és szó szerint mi ránk hullik az eső, hát nem csúnya. Aztán a másik dolog, amit még így be lehet kapcsolni nehezítésnek, az a szél. A szelet például úgy látjuk, hogy a fákat hogy fújja a szél. Most eléggé nagyon fújja. Látni egyébként, hogy a szélnek mindig ugyanaz az iránya, csak az erőssége változó, ilyenkor már az eső is egy kicsit ilyen ferdében esik. Ugye picit még megnehezítsük a dolgot, így levisszük a napot, tehát teljesen éjjel van, és full fekete éjjel, teljesen borult időben szakad az eső és ordít a szél. És éppen ezt látjuk, természetesen a fejhallgatóba továbbra is jönnek a hangok, hát relatív életűen, ugye most ilyenkor lekapcsoljuk a szelet, az esőt, a felhősséget, és akkor visszarakjuk a napot a mondhatnám start pozícióba, szóval ide mindjárt fölrakjuk a hegység fölé, mert az olyan nagyon vicces, hogy éppen jön ki a hegy mögül. Amit éppen láttok egyébként, az nem tudom mennyire vagyok egyébként benne a képben, szóval szóljatok, ha benne vagyok a képbe, nem csúnya. Tehát volt olyan kollega, aki azt mondta, hogy még a szivárványt lehetett látni az eső után. Hát én mindent bekapcsoltam, de azt valahogy nem sikerült elérnem, hogy a szivárványt, ott neki mentem a fának, hogy a szivárványt azért lássam, azért így se csúnya. Tehát bemegyek egy kicsit sötétebb, sűrűbb részbe, mondjuk így, utána kijövök a fényre, és hát vakít. Tehát nem egyszerű. Meg hát ezek a kőminőség, igen. A pályáról annyit, hogy most átkapcsolok ilyen repülőmódba, jó? Ilyenkor lehet röpködni. A pálya méretéről nagyjából annyit, hogy hát nem kicsi. Tehát nem tudom merre menjek, hogy megmutassam a végét. A pálya végén nem következik ugyanaz a pálya, hogy ez így egybe van olvadva, nem. A pálya végén így vége a pályának, kész, utána a fehér nagy semmi következik.
borzasztó messze van, tehát egy irányba 10 percet kell menni ahhoz, hogy elérjek a pálya végéig, és azt a nagy fehér semmit lássam. Természetesen a két szélső monitor, ez a VAL nevezetű dolog, ennek a csukódása állítható. Most úgy van beállítva, hogy 0 fok, és amikor 10 fokot beállítod a monitort, akkor frankó. Eltávolodok a földtől, akkor lehet látni, hogy vonja ki a virágokat, a köveket, és lesz egyre inkább ilyen egyszerűbb texturázás. Amit itt láttok, az nem grafika, a szó szerint a textúra, tehát simán oda lehet menni, és ott is vannak fák, ott is vannak kövek, borzasztó messze el lehet menni. Nem egyszerű. Ja, meg így menet közben bekapcsolni a esőt, a szelet, a mit tudom, hogy micsodát. Most a közép légkörben vagyunk, és itt azért lehet látni az esőt, hogyha fölhúzom maxra. Nem egyszerű. A szelet bekapcsoljuk, csak alul lehet látni, hogy hajlonganak a fák, meg hogy itt jön ez a fehér kötszerű valami. Tehát a fejhallgatóban értelmeszerűen szélhang van, stb. Nem egy borzasztó nehéz dolog elképzelni. Ide értünk a hegyhez. A hegyen kövek vannak. Megpróbálom megmutatni, milyen részletességű a saját magamra vetett árnyékot továbbvető árnyék, ugyanis onnan jön föntről a fény, és minden egyes fűszál megkísérel árnyékot vetni a többiekre, értelemszerűen a nap állása szerinti szögben. Ahogy éppen a nap megy, úgy jönnek az árnyékok, ez teljesen evidensnek tűnik így elsőre, egyébként meg nem az. Tehát nagyon nehéz ezt kiszámolni. Amit arra láttok végig, az mind terület. Az nem csak egy sima fénykép, amit soha nem közelítesz meg, például Half-Life 1-be, Half-Life 2-be, Kodéket, Aram 4-5-at is nagyon sokba, az ott tényleg egy hegy. Most eljöttem eddig a hegyig, most át tudnék menni a másik, most nem tudom, hol van. El tudok menni addig a hegyig, és az a hegy ott még ott van. Tehát amögött, a távoli hegy mögött van még egy másik hatalmas völgy, amögött másik hatalmas hegy, és ott van mögött a pályának. Tehát hogyha ezt a mértékegységet próbálom elmagyarázni, hogyha valahol itt leszállok a földön, valahol itt leszállok a földre, akkor nekem egy masszív fél óra, amire sétamód, tehát most repülünk, de sétamódba én el tudnék menni mondjuk a pálya széléig. Na, hogy tetszik, milyen homályos a virág? Há! Érdekes, nem? Most a homályosságot azt ki lehet kapcsolni, tehát most tűéles. Ha visszakapcsolom a homályosságot, akkor borzasztó homályos lesz. Ennek az a lényege, hogy te erre a részre fókuszálsz, és ami benne van a szemedbe, azt te nem látod. Ez az élethűséghez járul hozzá, azokban az esetekben, amikor mondjuk te, neked erre szükséged van. Az alapértelmezett beállítás az, hogy ami nagyon közel van, az homályos, és ami nagyon távol van, az is homályos. Amikor egy picit sétafikálsz így az erdőbe, akkor ezt a két dolgot általában azért csak kiszoktam kapcsolni, mert ami közel van, azt is szeretném élesen látni, meg ami borzasztó messze van, az a hegy. Az előbb még ugye homályos volt, most már azt is teljesen tisztán látjuk. Menjünk el addig a hegyig, és nézzük meg, hogy mögötte mi van. Ugyanúgy hegy, ott is hegy van, oda is nyugodtan el tudnék menni, de szerintem az messzebb van. Menjünk addig a hegyja. Földjárat, mert ugye itt sokkal részletesebb a grafika, minden egyes fűszál külön meg van tervezve. Nem egy csúnya dolog. Természetesen a repüléssel sokkal nagyobb sebességet lehet elérni, és így az utazási élmény is sokkal alacsonyabb. Tehát azokban az esetekben, amikor így simán a földön gyalogolva teszed meg ezt a távolságot, ez sokkal szebb ezt így átsétálni, ezt a távolságot. Tehát mindenkinek csak javasolni tudom. Közben nem változtattam irányt, még mindig a hegy felé megyünk. Mindenkinek csak javasolni tudom, hogy ezt a demót mindenképpen próbálja ki, akkor is, hogyha csak egyetlen monitorja van és nincs ez a széles látómező, akkor is próbálja ki, mert gyönyörű szép. Nincs benne öldöklés, nem lehet benne mások életét kioltani, nincs benne pusztítás, nincs benne semmilyen baromság. Egyszerűen csak sétálsz az erdőbe és kész. Ja, csak ilyen részletek, hogy füvezés, füvezzünk. Hát ez a textúra, ettől azért nem estem hanyat. De ne felejtsük el, hogy a quality-be, a minőségbe nincsen ultrára állítva, mert az FPS mérőm így is csak 40. Tehát felrakom high-ra vagy ultrára, az kész, az ilyen 8-9 FPS. És akkor megkapom minden textúrának
a maximális változatát. Közben nem változtattam irányt, ugyanúgy a hegy felé megyek. Na, hogy értsétek, egy kicsit azért följebb jövök. Hatalmas a pálya, tehát mindenkinek csak ezt tudom mondani. Úgyhogy megyünk ugyanúgy a hegy felé. És mögötte van egy nagyon nagy völgy, amit mondtam az előbb. És mögötte van még egy nagy hegy, mögötte van egy ilyen völgyszerű dolog, és ott már vége a pályának. Most mindjárt kimegyek a stratoszférába. Ez az egész rész, amit itt hátul láttok, még mindig a pálya része. Vágod? Tehát ott a hegy mögött még valahol, ott van egy ilyen fél völgy, és ott lesz valahol a pálya vége. Na ezt így túrával, nem felejtem el, hogy arra megyünk, tehát túrával ezt így mind megcsinálni, haver, ez egy másfél-két napos túra. De senki nem fog ennyi időt a gép előtt tölteni, úgyhogy mindenki röpködni fog a levegőbe, vagy valami hasonló, hát haver, azért nézd már meg ezt a völgyet. És minden egyes fa, minden egyes fűszál, minden egyes kő, most menjünk ide le, nézzük meg a köveket, a növényeket, tehát haver, minden fűszál mozog. Tehát ez így nem elég, így önmagába? Ne, akkor legyen egy egész erdő, igazatok van, benchmarknak első utolsó, így szakítunk bele a fűbe, gyönyörű szép fák, minden, hát haver. Nem mondanám csúnyán, persze a napfény így átjön a lombokon, függően attól ugye, hogy mennyire szakítod meg esővel, illetve azért kicsi esőt azért bekapcsolunk, na azért ennyit nem. Kicsi esőt azért bekapcsolunk, hogy a növények ugye kapjanak vizet, és kicsi szelet is bekapcsoltam, hogy a fák azért hajlongjanak. Szóval még mindig ugyanabban az irányban megyünk, kicsit följebb jövök, hogy lássátok. Ott van a hegy szembe, csak most az eső miatt nem látjuk, mindjárt kikapcsolom az esőt. Eső off, szél nincs, mindjárt kitisztul a levegő. És ott van a hegy, az a második hegy, ami felé most éppen megyünk. Itt szélén itt van még egy hegy, de most már azt már tényleg nem tudom komolyan venni. És akkor itt megyünk még egy kicsit, jó? Itt látunk egy kis tesztelésönt, egy parallax occlusion mappingot. Na, csak ugye a félreértés kedvéért. A parallax occlusion mapping az azt jelenti, hogy a textúra csak egy sima háromszög, és ebből emelkedik ki maga a textúra, mint olyan. Rengeteg olyan elem van, amit már a grafikusoknak nem kell megcsinálni. Például ezeket a részeket remélem látjátok. Hát, hogy minden kő külön, azt nem nagyon hiszem, hogy meg lenne tervezve. Ez valószínűleg egy véletlen szám generátor, vagy egy valami hasonló ilyen generáló program generálhatta ki. Nem semmi vakít a fehér színen a napsütés, hát nem gyenge. Picit áttehetném az időpontot egy másik időpontra, menjen lejjebb a nap egy kicsit, így valamivel kulturáltabb ilyen délutáni idő van, itt már hó van, érdekes, még mindig az eső esik, természetesen ez a játékhoz tartozik, hogy esik az eső. Esik eső, fúj a szél, szegény ember mindig beszívja. Ja, hoppá, mit láttunk itt az előbb, ugye? Átmentünk a kövön. Felhívnám a figyelmét mindenkinek, hogy ez itt nem kő, hanem ez a videokártya által generált extra púp a textúra fölött, ugyanis itt vannak a textúrák alul. Tehát ezt a púpot itt már a videokártya generálja. Ezt hívják occlusion parallax mappingnak, vagy parallax occlusion mappingnak, POM, ugye? Na jó van, kezd elegem lenni ebből a menésből előre. Szóval itt van még egy völgy, még egy hegy, még egy völgy, még egy hegy, mert ez már a negyedik hegy, és akkor biztos mögötte lesz, én leszarom, nem is érdekel, már megyek vissza az elejére, így. Még egyszer, következő, ezeket a demókat ugye az F4 lenyomásával, illetve az Enter kombinálásával lehet elérni, hogy a következő szként, mint bemutatást lássuk. Hát nem egyszerű, ugye még most a repülős módban vagyunk, úgy van beállítva az idő, hogy már följött a nap, de hogy őszinte legyek, azért egy picit ezen dolgozok.
el tudom venni az élességet, tehát a távoli részek már homályosak, de ezzel most én tényleg nem akarok foglalkozni. Teszek be egy kis esőt, kis szelet, felhő legyen. Itt most lehetett látni nagyon szépen a felhőket, nem kérünk felhőt, viszont a napot áttesszük az égbolt másik oldalára, mert az a szép, szerintem ahogy kell föl a nap, így pont a hegy mögött, és hát az árnyék, az pont a nap felől jön, tehát teljesen korrektül kiszámítja a számítógép. És hol van? Ja igen, itt a szög. Még ezt is meg akartam mutatni, hogy a két oldalsó monitornak a szögét te állíthatod. Itt van a csúszka középen, megpróbálom megmutatni, hogy milyen jó. Ez a két szélső monitor most derék szögbe van a középsőhöz képest. Tehát szó szerint te neked oldalra kell nézni ahhoz, hogy lásd a két szélét. Akkor látod ezt a korrekt képet. Ha visszahúzzuk a szélét, így, akkor lesz nulla fok. Na, ezt nem nagyon sikerült elsőre megértenetek. Ezért két, vagy legalább egy párhuzamos fához ideálok. Jó? Látjátok a fa szárát? Az a szára. Hogyha átalakítom a két szélső monitort, hogy magamra csukom, a programmal ezt elhitetem, akkor egy kicsit máshogy néz ki a szára, és én már szó szerint a földre lelátok, a középső monitoron pedig már az eget nézem, pontosan fölfelé. Tehát a két szélső monitor már 90 fokot zár be a középsővel. Van akinek, nem hiszem, hogy van ilyen ember, akinek így rá van csukva a fülére a két szélső monitor, attól milyen hülye emberek vannak, ezt el tudom képzelni, mindegy. Visszarakom normál módra, mert így mégiscsak jól néz ki. És folytatom a sétát. És tudom azt, hogy soha nem fogom elérni a pálya végét, mert kurva messze van. Nyugodtan elhitetem magammal azt, hogy haver, ez egy szép erdő, és nagyon nehezen tudok belőle kijutni, és nem azért, mert nem akarok. Hanem mert ez a hely, ez egy szép hely. És teljesen nyugodtan el lehet itt sétafikálni, és itt azért egy kicsi nyugodtságot is lel az ember szerintem. Ó, de szép volt, ezt láttátok? Ahogy átjött a nap az pont a fa mögött van, és olyat villant a fa mögül a nap, tiszta jó volt. Aha, nagyon jó. Ezeket nagyon szerettem én régen a Source Engine-ben, tehát a Half-Life 2-ben, meg a DOD Source-ba, tehát a Day of Defeat Source-ba. Amikor a grafikát felnyomod maxra, akkor az tényleg szép tud lenni a Source Engine miatt. Megpróbáltam körbe táncolni ezt a fát, hogy lássátok mennyire odavág ez a 3D, hát nem egyszerű. Nagyon szép, tényleg. Na mindegy, remélem, esetleg csináltam egy kis kedvet ahhoz, hogy ezt kipróbáljátok. Szerintem szép, jó kis nyugis séta, benyomsz valami kulturált zenét, tök jó el lehet lenni. Na, hello, stop.